és szeretettel köszöntöm a kedves szülőket, hozzátartozókat, tanárainkat és minden kedves vendégünket a Közgazdasági Szakközépiskola 2015-2016-os tanévének szalagavató ünnepségén. Megkülönböztetett figyelemmel köszönöm a végzős diákokat és osztályfőnökeiket e jeles alkalomból. A 12. A osztályban 26, a 13. N osztályban 19 tanuló várja most a szalagtűző örömteli perceit. Kérem, ünnepségünk kezdetén hallgassuk meg és énekeljük el a himnuszt. Nem elég a célt látni, járható útja kell. Nem elég útra lelni, az úton menni kell. Egyedül is elsőnek előindulni el. Nem elég elindulni, de mást is hívni kell. Csak azt hívjon magával, ki vezetni mert. Nem elég jóra vágyni, a jót akarni kell. És nem elég akarni, de tenni, tenni kell. A jó szándék kevés, több kell, az értelem. Mit ér a bűvös ész,
több kell az érzelem, ám nem csak holmi érzés, de seb és szenvedély. Keresni, hogy miért én szeres, szenvedj, remény. Hallgassuk meg Gajdos Anna Mária 11. osztályos tanulót, aki az itt maradó diákok nevében szól az ünnepeltekhez, iskolánk végzős diákjaihoz. Kedves végzős diákok! Kezdhetném azzal, hogy az összes neten talált közhelyt felsorolom, bár Majoros tanár úr nyomatékosan megkért rá, hogy na ezt ne. Mondhatnám, hogy ráléptetek a felnőtté válás útjára, vége a diákkornak, vagy a személyes kedvencem. Most kezdődik a nagybetűs élet, de nem mondom, mert tudom, hogy ezt kikupáltiteket annyira, hogy ezeket magatoktól is tudjátok. Bele sem tudom képzelni magam abba a helyzetbe, amiben most ti vagytok. Az eddig megszokott és jól bevált napirend, a szokások, a begyakorolt dolgok most mind lecserélődnek. Más lesz a környezet, az élet talán sokkal nehezebb lesz. Senki sem fogja a szántókba rágni, mikor melyik terembe, melyik tanárhoz menjetek és mit csináljatok. Az élet önállóbb lesz, ami félelmetes, de egyben izgalmas és persze elkerülhetetlen. Mindaz, amit itt szereztetek, az emlékek, a barátok, a tapasztalat, segítenek majd a rátok váró nehézségek leküzdésében. Bármilyen hirdetlennek is tűnik, és szép lassan számotokra csupán emlék lesz az a sok dolog, ami közgázmos diákként a mindennapok része volt. Biztos vagyok benne, hogy egy életre beleírtak az emlékezetetekbe, a 60 perces képírás óra surányi tanárnővel, aki fáradhatatlanul próbálta a fejetekbe várni az a közt. Vagy a mindenki kedvence címet küzdő Szilágyi tanár úr, aki beígéri nektek, hogy a álmotokból fákelve nem tudjátok elmondani a másodfokú egyenlet megoldó képletét, akkor már biztos, hogy meg fogtok bukni. Abban is biztos vagyok, hogy ha véletlen annyira elustolnátok, hogy egy fáradt vasárnap délután még enni sem akartok felkelni, eszetekbe jut majd Farkasné tanárnő a tízes erősítő blokkjaival. Bizonyára nagyon hamar eljön az az idő, amikor a most még feleslegesnek, néha fárasztónak ítélt pillanatokat, nosztalgiával visszagondolva hiányolni fogjátok. És rájöttök, vagy akár most rájöttetek, hogy ezek bizony kellettek. Befejezésül, mert idézet az persze kell, Kölcsey Ferenc gondolatával zárom. Messze tekints, a pálya kicsi, túl rajta nagyobb vár. Kedves végzősök! Elérkeztünk ünnepségünk fénypontjához, a szalagok feltűzéséhez. Osztályfőnökeitek hamarosan feltűzik nektek a szalagot, amely a diákhagyományban jelképpé nevesedett. Viseljétek büszkén, hiszen azt jelenti, egy fontos lépést tettetek meg a felé, hogy műveltségetek, felkészültségetek alapján fogadjon benneteket a legnagyobb kihívás, a sikeres élet a felnőttek világa. Ha pedig már éretté nyilvánítanak benneteket, a sikeres érettségi vizsga után emlékeztetőül szolgáljon ez a szalag az eltelt diák évekre és a középiskolára. Elsőként a végzős osztályok képviselői feltűzik a szalagot Biri Imre igazgató úrnak, iskolánk nyugdíjas igazgatójának, a
és az igazgató helyetteseknek, Dancsné Schuller Judit tanárnőnek és Makrainé Kordás Anita tanárnőnek. Gergő,
Durván Sándor, Csirmaz János. Katona Emes a tanárnő feltűzi a szalagot a 13. N osztály tanulóinak. Tóth Kitti, Előtted a küzdés, előtted a pálya, az erőtlen csüket, az erős megállja. És tudod az erő micsoda? Akarat, mely előbb vagy utóbb, de borostyán tarat.
Így biztatnak minket aranyának szavai ezen az ünnepi alkalmon, melyen miattunk költöd mindenki szívát, és jött el ide, hogy részese lehessen a szalagavató ünnepségünknek. Melyettünk van minden. Nekünk zeng a dal, rólunk szól a vers. Különleges nap ez számunkra, hiszen ekkor feszülnek meg a mellkason először az öltönyök és a kosztümök, majd kerülnek fel az apró szalagok, amelyek a hamarosan véget érő középiskolai életet jelentik. Első tanítunkat ismeretlenül kezdtük meg, majd idővel barátságok szülődtek és összekovácsolódott közösségek jöttek létre. Felejthetetlen élményben volt részünk a tanulmányi kirándulások, a sportnapok és a diákönkormányzati napok alkalmával. Az ember életének talán legszebb, és egyben legfontosabb szakaszát töltöttük itt, és töltjük még itt néhány hónapig. Most még egy kis ideig megpróbáljuk kiérdezni a szüleink és tanárunk által nyújtott támogatást, még egy kicsit eljátszani a gondolattal, hogy van még időnk diáknak lenni. Kedves végzősök! Legyünk büszkék a megkapott szalagunkra, és a rápillantunk, csak erősítsen meg bennünket. Legyünk kitartóak, hiszen már közel a cél. Néhány hónap szorgalmas tanulás után túl leszünk életünk első nagy megpróbáltatásán, és kezünkben tarthatjuk az érettségi bizonyítványt. Ne adjuk fel azt, amiért idáig küzdöttünk. Sok türelmet és kitartást kívánok nektek! Befejezésül hallgassuk meg Gali Sándor 13. N-osztályos tanulót, aki Márai Sándor gondolatait tolmácsolja. Élet. Az élet igazi tartalma nagyon lassan lesz érhető és érzékelhető. Az ember élt az elmúlt 10 vagy 40 évben, teste és szellemben fejlődött, utazott és dolgozott, boldog és beteg volt. De mi történt közben? Arra az egyszerű tapasztalásra vagy élményre, amely meghatározná az élet elmúlt éveinek tartalmát, mint egy kifejezni a cselekvényt, mert kétségtelen, hogy célkozatos cselekmény is volt az élet, nem csak sejtek sajnálása, álom és régület, nem ismerünk kifejezést az emberi szintában. Mi volt az évek értelme és tartalma? Fejlődés? Zavaros szó. Létezés? Szerény szó. Keresése? Kutatása valaminek? Túlságosan kiagyalt, túlságosan tudatos szó. Vágy a boldogság az öröm után? Nem vágytam mindig az örömre. Mit akartam hát az években? Semmit. Talán csak ezt élni. Végzőseinket arra kérem, a szalaggal együtt őrizzék meg ezen ünnepi és meghitt pillanatok varázsát, a szülők, barátok, rokonok, tanárok, diáktársak szeretetét, bizalmát. Kérem, hogy a végzősök elvonulása előtt hallgassuk meg és énekeljük el a szózatot. Oh,
Megkérjük vendégeinket, hogy az ünnepeltek elvonulása után szíveskedjenek a helyükön maradni, mert ünnepi műsorunk több produkcióval folytatódik.
Kedves vendégeink! Következnek a végzős osztályok produkciói. A 12. A osztály a Hungária zenéjére rokit táncolt. A koreográfiát betanította Szilágyi Gábor.
srábokhozi táncokat ad elő. A koreográfiát betanította a Bordán Norbert. Thank you.
a végzős diákjaim, hanem vendégeim számára is sikerült meghitti, és emlékezetessé tenni ezt az ünnepi alkalmat. Ünnepségi befejezetőt, köszönjük megtisztelő figyelmüket! A nap további részében mindenkinek jó szórakozást kívánunk!